Szervusz! Tudod, nem csak a gyerekek szeretik a mesét, hanem a felnőttek is nagyon szeretik a mesét. A felnőttek is, amikor gyerekek voltak, sok mesét hallgattak. Talán nincs is olyan ember a földön, aki a mesék világában ne szeretne elidőzni. Ha te is szereted a meséket, akkor most utazzunk el együtt Valóságországba. Valóságország arról híres, hogy egészen más dolgok történnek ott, mint itt, ahol élünk vagyunk, a mindennapokban. Ahhoz, hogy eljussunk Valóságországba, először is felülünk egy varázsszőnyegre. Ülj le most egy székre, csak úgy üldögélj, vagy a földre is leülhetsz, vagy lefekhetsz az ágyra. Csukd be a szemed, és most képzeletben felülünk a varázsszőnyegre, és elrepülünk Valóságországig. Indulunk? De nagyon érdekes. Élvezd, hogy a házak fölött, a város fölött, varázsszőnyegen repülsz. Milyen érdekes fentről látni. Mennyi csodálatos dolog van. Egyre magasabban száll. Mosolyog ránk a hold, melenget a napocska, integetnek a csillagok. De szép! Egyre távolodunk. És megpillantjuk Valóságországot. Hű, de érdekes! Olyan fényes, olyan melengető, olyan tiszta, rendezett, olyan békés, megnyugtató. Vigyázz, mert most a szőnyegünkkel landolni fogunk. Lassan leérünk a földre. Megérkeztünk. Milyen nyugalom van. Hallgass csak! A madarak csivitálnak. Milyen finom zene szól.
Valóságországnak hatalmas kapuja van, ahogy látod. Gyönyörű. Ugye te is látod, milyen gyönyörű. Szállj le a varázsszőnyegről. A két kapuőr vigyázni fog rá. Lépj be! Kis ösvény van itt. Légy bátor, és lépkedj előre. Nézd csak szét. Madarak énekét hallod. Virágok illatát érzed. A fák, a bokrok, a virágok, és ez az egész rét gyönyörű színekben pompázik. Szabad a virágokból szakítani. Bármelyiket választhatod. Szagold meg az illatát. Akár több virágot is letéphetsz itt a réten. De aztán tér vissza a kis ösvényre, mert az vezet majd egyre beljebb. Ha akarod, még a cipődet, meg az oknidat is leveheted. Érezheted, hogy ez a kis ösvény is puha fű, puha fázsit. Hallod a madarakat, érzed az illatokat, látod a gyönyörű színeket, érzed a talpad alatt a puhaságot, a sejmességet. Nézd csak! Jön veled szembe egy kedves néni. Szervusz, mondja neked. Köszönj neki illedelmesen te is. Azt kérdezi tőled, hogy hová mész. Segíthet neked? Kit keresel? Mondd neki, hogy azt hallottad, hogy itt valóságországban lakik egy öreg, idős, Bölcs Sámuel a neve, hogy őt keresed. A néni megsimogatja az arcodat, és azt mondja barátságosan, menj csak végig az ösvényen. És az ösvény végén találsz majd egy nagy, hatalmas, kör alakú, kőből készült kőépületet. És azt mondja a néni, hogy Bölcs Sámuel nagyon-nagyon szereti a gyerekeket.
és neki mindent el lehet mondani. A bánatodat, az örömödet, hogy mi történt veled a nap folyamán. Panaszkodhatsz is neki. Ha van valami nehézséged, segítséget is kérhetsz tőle. Jó tanácsával, a lehető legjobb tudása szerint fog neked majd válaszolni, és a segítségedre lenni. Menj tovább bátran, köszönj el a nénitől. Látom, meg is pillantottad ezt a hatalmas, kör alakú épületet. Menj csak bátran közel. Járd körbe, és keresd meg az ajtaját. Ha megtaláltad, kopogtasd be. Igen, szabad. Szól neked Bölcs Sámuel. Lépj be az ajtón. Furcsa szoba vár itt rád. Ahogy szétnézel, azt látod, hogy mindenütt könyvek vannak. Körbe-körbe könyves polcok. Tele-tele könyvekkel. És ahogy oldalra nézel, azt látod, hogy egy hintaszékben ott ül Bölcs Sámuel. Hosszú szakálla van, ősz a haja is, és a lába be van takarva egy puha pléddel. Szervusz, mondja neked Bölcs Sámuel. Te is üdvözöld. Gyere csak, foglalj helyet velem szembe, mondja Bölcs Sámuel neked. Menj csak bátran. Bízz benne, hiszen bölcs, ami azt jelenti, hogy nagyon-nagyon nagy tudással rendelkezik, és nagyon szívesen segít a gyerekeknek. Bármilyen gondjuk, nehézségük, problémájuk, örömük vagy bánatuk van, és ha megkeresik, és segítségét kérik, vagy a tanácsát, vagy csak jól esik a gyerekeknek elmesélni valamit neki. Azt kérdezi Bölcs Sámuel, hogy hívnak? Mi a neved? Mondd meg neki. Bölcs Sámuel azt válaszolja neked, na hát, nekem már unokám is van, és pontosan ennyi idős, mint te vagy. Már vártalak. Gondoltam, hogy egyszer majd felkeresel engem, és nagyon örülök neked. Mondd csak, miben segíthetek? És most arra kérlek téged,
hogy mondd el Bölcs Sámuelnek, amit szeretnél. Kérhetsz tőle segítséget. Kérhetsz tőle jó tanácsot. Panaszkodhatsz is, ha bánatod van. Ő türelmesen végig fog téged hallgatni. Megért téged, akkor is, ha bánatot mesélsz el, akkor is, ha örömöt, akkor is, ha félsz valamitől, és ezt szeretnéd vele megosztani, akkor is, ha beteg vagy, és meg szeretnél gyógyulni. Bármit mondasz is neki, jó tanácsaival segíteni fog téged. Mondd el neki. Tehetsz föl neki kérdéseket is. Nem biztos, hogy rögtön válaszolni fog. Lehet, hogy csak nagyon figyel rád. Az is lehet, hogy benned támad egy jó érzés. Az is lehet, hogy a szemében látod a megértését és az őszinte mosolyát. Igen, örül annak, hogy megtiszteled azzal, hogy ami most benned zajlik, ami eszedbe jut, elmondod neki. Bármi legyen is az. Lehet, hogy válaszolt az öreg bölcs. Lehet, hogy nem. Nem baj. Bölcs Sámuel azt mondja neked, látod, ilyen furcsa szobában lakom, számodra furcsa szobában. Mindenhol könyvek vannak. Éreztem belőled, amikor beléptél, hogy ezt furcsáltad is egy kicsit. Tudod, itt mindenkinek, minden kisgyereknek van egy saját könyve valamelyik polcon. Menj csak körbe a szobába, és keresd meg azt a könyvet, amelyik a tiéd. A te neved lesz ráírva, vagy a te óvodai jeled. Az lesz rárajzolva.
Mindegy, hogy hogyan találod meg. Megtalálod, tudom? Meg is van, látom. Vedd le onnan a könyvespolcról. El is éred. Látod, milyen ügyes vagy? Gyere csak ide velem szembe, és lapozgasd ezt a könyvet. Betűket, képeket, ábrákat láthatsz bennük. Ha nem volt a válaszom teljes számodra, akkor ez a könyv, ami a tiéd, hiszen a te neved vagy jeled van ráírva, rárajzolva, talán egy újabb választ fog neked adni arra, amire te most kíváncsi vagy. Tedd föl újra a kérdést. Vagy mondd el, amit még tudni szeretnél. Semmi mást nem kell tenned, mint ahogy a könyved egyszer csak az egyik oldalon megáll. Elolvasod, hogy mi van oda írva. Ez lesz a válasz. Ha még nem tudsz olvasni, az sem baj. Akkor magadban belül, a saját hangodon, belül fogod hallani a választ, a megoldást, a dicséretet, a bíztatást, bármit, hiszen valamit elmondtál neki, vagy megkérdeztél. Figyelj befelé, olvasd el, vagy hallgass a hangos könyv válaszát. Lehet, hogy kaptál választ. Lehet, hogy most éppen nem. Nem baj. Csukd be a könyvet, és tedd vissza a polcra. Máskor is meg fogod pontot találni, ha eljössz majd újra Bölcs Sámuelhez. Majd ülj vissza Bölcs Sámuelvel szembe, vagy beleüldögélhetsz az ölébe is. Ő megsimogat, mosolyog rád, és te tudod, hogy ő téged megértett. Bölcs Sámuel azt kérdezi tőled, van-e kedved máskor is eljönni hozzám? Akár minden nap megteheted ezt.
amikor lefekszel az ágyadba aludni, látogass meg. Most már tudod, hogy hogyan találsz meg. És meséld el nekem esténként, hogy reggeltől, amikortól felébredtél, mik történtek veled? Volt-e benne valami nagyon jó, vagy valami nagyon kellemetlen? És ha tudok, segítek neked. Jó tanácsokkal, megoldásokkal, bíztatásokkal, és sok-sok szeretettel. Köszönd meg Bölcs Sámuelnek a segítségét. Illemtudóan köszönj el tőle, és ha úgy gondolod, ígérd meg neki, hogy máskor is meglátogatod. És ha a réten szedtél virágot, hagyd neki, mert nagyon szereti a virágokat. Ajándékba. Hiszen te is kaptál ajándékot tőle. Meghallgatott téged, megértett téged, és talán még válaszokat is adott. Az ajtóból integethetsz neki. Majd csukd be az ajtót, és elindulunk visszafelé az erdei ösvényen, majd a réten át, és elérkezünk Valóságország kapujáig. Ahogy visszanézel, örömteli érzések vannak benned. Milyen jó is volt itt lenni. Tényleg eljövök ide máskor is. És most lépj ki a kapun. És újra felülünk a varázsszőnyegünkre, és visszarepülünk haza. Bölcsebben, épp úgy, mint Bölcs Sámuel. Az őrök vigyáztak a szőnyegedre. Ülj föl rá, és indulás haza.
Mosolyog a napocska, és a hold. Integetnek a csillagok. Már látod a várost, ahol élsz, laksz. És most lassan leszállunk, landolunk újra a házunk előtt. Megérkeztünk. Lépj be otthonod ajtaján, és ezzel a nagyon jó érzéssel kérlek, vegyél egy nagy levegőt, fújjuk ki nagy hosszan. Ez az. Nyújtózzunk egyet, és kinyithatod a szemedet. És ne felejtsd el, hogy Bölcs Sámuelhez bármikor elmehetsz.